Készítsünk túrófánkot. Kimértem 25 deka lisztet, majd összekevertem az elmozsolt 25 deka tehintúróval. Ezután hozzáadtam 2 evőkanál porcukrot és 1 kávéskanál szódabikarbonát. Majd hozzáadtam 3 tojássárgáját és 2 evőkanál tejfölt. Ezt jól összegyúrjuk, és lisztezett nyújtódeszkán 1,5 centisre kinyújtjuk. Kiszaggatjuk a fánkokat, a közepét pedig kiszúrjuk egy kisebb pohárral. Ezt kisütjük nem túl forró olajban, a közepéből kivált kis darabokkal együtt. És fogyaszthatjuk is az isteni finom fánkot, vendégvárónak is tökéletes.